Hamarosan kezdődik a harmadik versfesztivál itt a Ferencvárosi Művelődési Központ színház termében. Költészet napi összeállításunk harmadik részében fiatalabb és idősebb versszavalókkal, a Kaláka Együttes koncertjével és a József Attila díjátadóval várjuk Önöket. József Attila mama. Már egy hete csak a mamára gondolok mindig, meg-megállva. Nyikorgó kosárral ölébe, ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam. Hagyja a dagadt ruhát másra, engem vigyen fel a padlásra. Csak ment és teregetett némán, nem szidott, nem is nézett érem. S a ruhák fényesen sógva, kerintek szálltak a magasba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítőt old az ég vizén. Jó szóval oktasd, játszani is enged szép komoly fiadat. Kedves versszerető barátaim, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves gyerekek! Már hosszú hetek, hónapok óta ennek a József Attila által megfogalmazott mondatnak a szellemében munkálkodunk azon, hogy megteremtsük az alapjait annak a kulturális missziónak, melyben célul tűztük ki a József Attila kultusz építését és terjesztését. A tények köteleznek bennünket. Bennünket, ferencvárosiakat. Az irodalom történészek is egyetértenek abban, hogy a költőzseni költészetében megjelenő motivumok túlnyomó része a külvárosi, a ferencvárosi életből táplálkozik. Hatalmas kincs birtokában vagyunk, nap mint nap azokon a helyeken fordulunk meg, ahol József Attila is járt. Nekünk, ferencvárosiaknak kötelességünk ápolni, mások számára is eljuttatni ezeknek a helyeknek az üzenetét. De vajon ismerjük-e ezeket a helyszíneket? Vajon értjük-e pontosan az üzenetüket? Jó magam, többszörösen megszólítottnak érzem magam, hiszen abba az iskolába járhattam, ahol József Attila is 2 évet tanult, s amely ma az ő nevét viseli. Ez az indíttatás elkísért egész életemen. Immár 3. éve rendezi meg a Ferencvárosi Művelődési Központ a Ferencvárosi Versfesztivált. 3 éve 80 fő indult még csak, idén több mint 200 ferencvárosi tett bizonyságot vers szeretetéről. S persze a legnagyobb büszkeségünk a holnap átadandó József Attila emlékhely a költő szülőházában a Gát utca 3-ban. Ne feledjék el, nekünk ferencvárosiaknak kötelességünk, hogy ismerjük azt a helyet, ahonnét útjára indult a magyar költészet, talán legnagyobb hatású költője, hogy méltó módon közvetíthessük üzenetét, hogy valóra váljon nagy álma, miszerint egész népét fogja nem középiskolás fokon tanítani. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Igazságot keresünk, de nem találunk még sehol sem. Nincsen vagyunk, csak az agyunk, begyárkodó Ábel vagyunk. Nem kérdik, hogy szívünk tögé, gondolatunk az ördögé. Lelkünket meg Isten fogja, sziklaszántó ostorozsva. Hogyha tél van, hát didergünk. Nem is tudjuk, hogy didergünk. Szemünk, fülünk, lefagy együtt. Lázas szóval melengedjük. Nem hálunk, soha árnyék van. Zsebünkben is csak szándék van. Magunk vagyunk a kenyerünk. Hogyha vesztünk, mégis nyerünk. Lát.
Szerencsés asszony nem bír velünk, éjszaknak meg télnek megyünk, koldusokkal parolázunk, ott a tanyán, ahol ázunk. Összenőtt már a két kezünk, nem könyörgünk, s nem védkezünk, nagy éhünk van, s nem éhezünk, mindig korábban érkezünk. Lá, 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 szabadságot, szél a lábunk, arcunk áldott, nézünk minden követ ágot, ahol utat ki se vágott, sejhajdallal, jó vigasztal, asztaltalan szómalasztal, keressük az igazságot. Erdős László, fordított világ. Egyik éjjel álmomban visszafelé számoltam. Tízes volt az egy, és egyes lett a tíz. Vízoltók tüzet hordtak, mert égett a víz. Macskát üldözött egy vadegér. Lovat húzott az ekkós szekér. Tűzött az eső, és esett a nap. Fejet viselt magán egy csinos kalap. Én voltam a felnőtt, s apa lett a gyerek. A futballlabda téglalap, a kapu pedig kerek. Anyu nem dolgozott, csak hétvégén két napot. Együtt töltöttük az összes hétköznapot. Végül egy dologért nagyon megijedtem. A nagymama fiatal, én meg idős lettem. Éreztem, bölcs vagyok, értem a világot, minden rezdülését, minden furcsa álmot. Napfénnyel jött a reggel, s mit eddig sosem tettem, nővéremet a mosdóba magam előtt beengedtem. Lackfi János, retorziók. Hányszor mondja még nekem, hogy köszönjek annak a bácsinak, akinek én megátalkodottan sosem köszönök. Mindig mondja, hogy többször nem mondja, hogy köszönjek annak a bácsinak, máskülönben most már retorziók lesznek. Olyanok lesznek ezek a retorziók, hogy legalább még két, nem, három vagy négy olyan bácsinak is köszönnöm kell, naponta többször, akinek kimondottan utálok köszönni. És ha nekik is konzekvensen ismétli, konzekvensen elmulasztok köszönni, hát nem jövünk zavarba, hozzáveszünk még egy pár ilyen bácsit. Nem is gondolnám, hány ilyen bácsi szaladgál a világban. És ha továbbra is renitens magatartást tanúsítok, hát egy szép napon arra ébredek, hogy a világ összes undok bácsiának köszönnöm kell. Szép sorban, egész napom rámegy a köszöngetésre, le fogok fogyni, beesett lesz az arcom, és térdig lóg a nyelvem a köszöngetéstől. Úgyhogy még messze a legjobb üzletet kötöm, mondja, ha itt, most, azonnal köszönök ennek az egyetlen tetves, rohadt hányadék bácsinak. József Attila, mama. Már egy hete csak a mamára gondolok, mindig meg-megállva, nyikorgó kosárral ölében, ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzsékoltam, hagyja a dolgot, ruhát másra, engem vigyen föl a padlásra. Csak ment és teregetett némán, nem szidott, nem is nézett én rám. S a ruhák fényesen suhogva, keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítőt old az égvizében.
32 éves lettem én, meglepetések költem én. Csecsebecse, csecsebecse, ajándék, mellyel meglepem, meg kávéházi szegletem magam, magam. Magam, magam. 32 évem elszelelt, s még havi 200 sose telt. Hazám, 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 hazám. Lehettem volna oktató, nem így töltőtől koptató. Szegény legény, szegény legény. De nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem. Fura ura, fura ura, intelme gyorsan, nyersen ért, ha nincsen apám versebé. Ahont kivont, ahont kivont szabjával ófra ellenem, ide idézi szellemem hevét, s hevét. Ön, amíg szóból értek én, nem lesz tanár féltek én. Vagyok, ragyog, ragyog, ragyog. Ha örül Horger Antal úr, hogy költőnk nem nyelvtan tanul, sekélyek én egész népemet fogom, nem középiskolás fogom tani, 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 tani. József Attila, Thomas Mann üdvözlése. Mint gyermek, aki már pihenni vágyik, s el is jutott a nyugalmas ágyig, még megkérlel rá, hogy ne menj el, mesélj, így nem szökik rá hirtelen az éj. S míg kis szíve nagyon szorongva dobban, tán ő sem tudja, mit is kíván jobban. A mesét-e, vagy azt, hogy ott legyél. Így kérünk. Ülj le közénk, s mesélj. Mondd el, mit szoktál, bár mi nem feledjük. Mesélj arról, hogy itt vagy velünk együtt, s együtt vagyunk veled mindannyian, kinek emberhez méltó gondja van. Te jól tudod, a költő sosem lódít. Az igazat mond, ne csak a valódit, a fényt, amelytől világlik agyunk, hisz egymás nélkül sötétben vagyunk. Ahogy Hans Castorp madám sose testén, hadd lássunk át magunkon itt ez estén. Párnás szavadon át nem üt a zaj. Mesélj arról, mi a szép, mi a baj. Emelvén szívünk gyásztal a vágyig. Most temettük el szegény kosztolányit, s az emberségem, mint rajta a rák, nem egy szörny állam iszonyat a rág. S mi borzadozva kérdezzük, mi lesz még? Honnan uszulnak ránk új ordas eszmék? Fő-e új méreg, mi közénk hatol? Meddig lesz hely, hol felolvashatol? Arról van szó, ha te szólsz, ne lohadjunk. De mi férfiak, férfiak maradjunk, s nők a nők. Szabadok, kedvesek, s mind ember, mert ez egyre kevesebb. Foglalj helyet, kezd el a mesét szépen. Mi hallgatunk, s lesz, aki csak éppen néz téged, mert örül, hogy lát ma itt, fehérek között egy európait. Csukás István, napfényben tündöklő. Napfényben tündöklő városrész, ha én eltűnök, te hová mész? Összefogódzva állunk, áll a pillanat,
Itt Óbudán ragyognak a falak, mint óriási mosoly óriási arcon. Önfeledten kóvájgok a régi piarcon. Nem tűnődöm, miért e mosoly, honnan e derű, mint a lélegzés, minden olyan egyszerű. Az út ide torkollik, s majd tovább visz. Elönti e tavaszi fény, derű, árvíz. Lepke levelek a kopott aszfalt felett, a vas téli kabáton kokárda üzenet. Nyújtózik az égig a karcsú lobbanás, szívemből a vacogás, a ragyogás. Startpisztolyként dördül majd a pillanat. Melyikünk fut el? Kedves vendégeink, immáron hagyományosan a költészet napján adjuk át azt a kitüntetést, amit a Ferencvárosban született költő után ferencvárosi József Attila díjnak nevezünk. Ezt a kitüntetést olyan magánszemélyek kaphatják, akik a kultúra területén kimagasló teljesítményt nyújtottak. Hölgyeim és uraim, kérem tekintsék meg az idei díjazottról szóló kisfilmet. Miklós Tibor, dalszövegíró, író, rendező, színházvezető, általános iskolai tanulmányait a Bakástéri Énekzenei Általános Iskolában végezte, majd néhány évtized múlva Ferencváros kulturális életének meghatározó alakja lett. 1999-től a Ferencvárosi Nyári Játékok és a Pikoló Színház, a mai Pince Színház ügyvezető igazgatója volt. Miklós Tibor a Generál Együttes szövegírójaként tűnt fel. Számos világhírű musical magyar szövegét köszönhetjük neki, többek között a Sztárcsinálók, a Jézus Krisztus Superstar, az Evita, a Hair és a Miss Saigon librettóját. Olyan slágerek fűződnek a nevéhez, mint a Különös Szilveszter, a Boldogság Gyere Haza vagy az Álmod Királylány. Könyvei közül kiemelkedik a Musical című személyes hangvételű műve, melyben a műfaj történetét mutatja be. Munkásságát többször elismerték, Huszka Jenő díjjal, Artisius életmű díjjal, Nádasdy Kálmán díjjal és a Magyar Köztársaság érdemrend tiszti keresztjét is átvehette. 2013-ban, 66 éves korában váratlanul hunyt el. Halála óta minden évben a róla elnevezett díjjal ismerik el a kimagasló teljesítmény nyújtó fiatal musical színészeket. Miklós Tibor, Ferencváros József Attila díja. A díjazott családtagjai egy később időpontban fogják átvenni a díjat. Vörös Marti Mihály, a Véncigány. Húsz drát cigány, megittod az árat. Ne lógasd a lábadot hiába. Mit ér a gond kenyéren és vizen? Tölts hozzá bort a rideg kupába. Mindig így volt a világi élet. Egyszer fázott, másszor lángol égett. Húzd. Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Véred forjon, mint az örvény árja. Rendüljön meg a velő agyadban. Szemed égjen, mint az üstökös láng. Húrod zengjen vésznél szilajabban, és keményen, mint a jégverése. Oda lett az emberek vetése. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod. Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal, tanulj dalt a zengő zivatartól, mint nyög, ordít, jajgat, sír és bömböl, fákat tép ki és hajókat tördel, életet folyt, vadat és embert öl. Háború van most a nagyvilág. Isten sírja reszket a szent homban. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot?
szív és pohár tele búval, borral, húzd rá a cigány, ne gondolja gondol, kié volt ez elfolytott sóhajtás? Mi üvölt, sír e vad rohanatban? Kidörömböl az ég boltozatján? Mi zokog, mint malom a pokolban? Hulló angyal, tört szív, őrült lélek, vert hadak, vagy vakmerő remények, húzd! Ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonóbulbot, szív és pohár tele búval, borral, húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal, mintha újra hallanók a pusztán a lázott ember vad keserveit, gyilkos testvér botja zuhanását, s az első árvák sírbeszédeit, a kesejnek szárnya csattogását, Prometheus halhatatlan kínját, húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot, szív és pohár tele búval, borral? Húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! A vakcsillag, ez a nyomorú föld, hadd forogjon keserű levében, s annyi bűn, szenny, s ábrándok dühétől tisztuljon meg a vihar hevében, és hadd jöjjön el Noé bárkája, mely egy új világot zár magába, húzd, ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonóbul bot, szív és pohár tele búval, borral, húzd rá, cigány, ne gondolja gonddal, húzd! De mégse. Hagyj békét a húrnak. Lesz még egyszer ünnep a világon. Majd ha elfárad a vészharagja, s a viszály elvérzik a csatákon, akkor húzd meg, újra lelkesedve, isteneknek teljék benne kedve. Akkor vedd fel újra a vonót, és derüljön Zordon homlokot. Szűd, teljék meg az örömborával, húzd, s ne gondolj a világ gondjával. Látja Jézus kárját, a sok pásztor mind muzsikál.